ugye tovább, víz az égnek szalutál, s vígan néped akár egy tornász, így megy a nagy horgász. Nagyon jó hangulat, társasága legjobb. Megint csak Halat nem sokat fog. és egy-két horog. Reméljük, hogy a következő év elsője nem ilyen lesz. És cselve, kiváló sorjász, ravasz. Nem videórosi vagy, egyébként csak ide feljár. Horgász, városbéli, puhányok, nyavajások, hadgyötör, aráz. Ületek. Nem én hoztalak a Tomihoz. Városbéli, puhányok, nyavajások, hadgyötör, aráz. Ületek is sátok gyorsan. Főzést? Azt hiszem fél órája kezdtem. Hallgassátok, amit most néktek eldalom. A nagy